az első számú, egyik leghasznosabb pozitív szokás, amivel élheted az életedet, hogy újra meg újra emlékezteted magadat arra, hogy itt vagy. Nagyon nagy szeretettel üdvözöllek benneteket. Ezen a csodás keddi estén először is hozd ide a figyelmedet, tudatosítsd magaddal, hogy itt vagy, itt és most, itt a helyed, ez az idő, ez arra van, hogy ami igazán számít, annak most teret, időt adj, figyelmet szentelj. A legfontosabb, hogy tudj arról, hogy ez most rólad szól, és engedd meg magadnak, hogy lelepleződjenek azok a gondolatok, amelyeket érdemes felfedezni az elme szintjén, és engedd meg magadnak, hogy elmélyülj a jelenlétben olyan módon is, hogy nem elemezed minden egyes pillanatát. És rendben van, hogyha időnként elmegy a figyelmet, hiszen a hétköznapi életet is úgy éljük, hogy időnként erre, időnként arra terelődik a figyelem, ez teljesen természetes. Ahogy az emberi létformánk elindult, ahogy megtanultuk azt, hogy milyen ez az emberi világ, milyen a kultúra, hogyan élünk benne, hogyan kommunikálunk, hogyan viszonyulunk a környezetünkhöz, az teljesen természetesen hozta azt magával, hogy nem csak a túlélés, de más érdekében is, hol ide, hol oda tud a fókuszunk menni. Emberként van egy olyan eszköztárunk, konkrétan azzal a hatalmas, fantasztikus, jelentőségteljes eszközzel rendelkezünk, hogy tudjuk tudatosan irányítani a figyelmünket. Mindig ide vissza tudjuk hozni, és tudatába tudunk kerülni annak, hogy itt most létezünk, jelen vagyunk, hogy az vagyunk, ami éli ezt a csodás életet, játsza ezt a fantasztikus játékot, hogy a színpad berendezési tárgyai és szereplői milyen tükröt mutatnak nekünk, és tudatába kerülhettünk annak is, hogy mindennek az érzékelése itt történik bennünk, mindennek a tudatában levés az itt történik. Mi vagyunk az a tudat, az a tudatosság, amelyben mindez tudatosul, amelyben mindez jelen van, amelyben mindez történik. Tehát mi vagyunk a megfigyelője, az átélője mindennek, mi vagyunk az aktív résztvevője is mindennek. Úgyhogy vegyj még egyszer egy nagy levegőt, és sokszor segít abban, hogy ellazítsd a testedet, hogy idehozd a figyelmedet egy fél pillanatra, az, amit addig áramoltattál, amit addig vetítettél a külvilágban lévő helyzetre, eseményre esetlegesen, azt egy pillanat alatt így szabadon engedheted, hagyd legyen ott az energia és ott a figyelem, ahol igazán számít. Tehát tudd, hogy itt vagy, tudd, hogy akármi is történik, mindig itt vagy, mindig jelen vagy, mindig az vagy, aki átéli ezt. Az vagy, ahol mindez tudatosul. Mindegy, hogy mi zajlik az elme szintjén. Jöhetnek gondolatok, érzelmek. A test szintjén jöhetnek testi érzetek. Érezheted könnyűnek, vagy esetleg fáradtnak a testet. Érezheted könnyednek a figyelmet, érezheted, érzékelheted a zavarodottságot, a kérdéseket, amik megjelennek. Érzékelheted az ellenállást, ha van egy kicsi, vagy akár nagy benned. Érzékelhetsz mindent. Nem kell, hogy elfolytsd ezeket. Nem kell, hogy ne védj ezekről tudomást. Nem kell, hogy elrejtsd őket. Nem kell, hogy megmagyarázd őket. Na most miért van, hogy te éppen így érzed magad? Testileg, lelkileg, akárhogyan. Nem kell, hogy megmagyarázd. Nem kell, hogy magadnak se, hogy megmagyarázd. És hát most mondhatod, hogy na jó, de hát én nem tudom folyamatosan annak a tudatát fenntartani, hogy itt vagyok, mert állandóan elmegy a figyelmem. Ez rendben van, ezzel semmi gond. Nem kell, hogy folyamatosan tudd, hogy itt vagy, hogy jelen vagy. Csak újra meg újra hozd ide vissza a figyelmet. Az a legnagyobb esélyt adja annak, hogy egy ponton túl ez az újra meg újra tudatában levés annak, hogy itt vagy. Hogy te ülsz itt, te nézed, hallgatod ezt a webináriumot, hogy tudd, hogy ebben te veszel részt, ez egy idő után
olyan folyamatosságot nyerjen, amiben már nem kell külön irányítani sem a figyelmet. Nem kell külön azt gondolni, hogy most fenntartod a figyelmet. Eleinte, amíg az a tendencia aktívan fennáll, hogy állandóan elkoricál, addig igenis és hasznos, és kell is, hogy újra meg újra emlékeztesd magad. Hogy most, miközben beszélek, tudd, hogy itt vagy, hogy te nézel, te hallgatsz, te ülsz itt. Te vagy az, aki elhelyezkedsz ezen az ülő vagy fekvő bármilyen alkalmatosságon, valamilyen módon. Te vagy az, aki most ezt érzékeled olyannak, amilyen, akármi is ez, és akármilyen is ez. Hát ez az, ami mindig változik. Ebben a csodálatos, tágas térben jönnek-mennek a tapasztalások. Jönnek-mennek az élmények, a következtetések, minden jön és megy, és te folyamatosan jelen vagy. És igen, mondhatni most többen ugyanarra az egyre hangolódunk. De valójában az igazság az, hogy ugyanaz az egy hangolódik több irányból önmagára. Nincs különbség közted és köztem. Testileg igen, a kinézetünkben igen, emberi jellegzetességeinkben igen, szokásainkban igen, majd mindjárt rátérünk ezekre is. Ugye a ma esti témánknak, vagy a ma esti adásnak a témája, az a pozitív szokások kialakítása. És most ugyanitt feltartottam a kezemet, hogy idézőjelbe tettem, hogy pozitív szokások kialakítása, hiszen nagyon sokszor a szokások azok bezárnak, korlátoznak bennünket, de ma egy kicsit más szemszögből is megközelítjük ezt a témát, és nem fogjuk kilbevésni, hogy na milyen szokásaid kellenének, hogy legyenek, meg hogy akkor most jók vagy rosszak azok a szokások, hanem csak a tudatosság szájmain keresztül megvizsgáljuk, hogy hogy is van ez benned. Hozd ide ismét most a figyelmed. Ismét tudd, hogy te szemléled mindezt. Ez az első számú, egyik leghasznosabb pozitív szokás, amivel élheted az életedet, hogy újra meg újra emlékezteted magadat arra, hogy itt vagy. És persze vannak, akik megkérdezik ezt, hogy na de hogy kell idehozni a figyelmem? Amikor azt mondom, hogy figyelj önmagadra, akkor vajon mit értek alatta? Önmagadra hozhatod a figyelmedet, hát most mondanám, hogy sokféle módon, de valójában nem, az mindig egyféle módon történik, csak az, hogy mi az, amit te önmagadnak gondolsz, amit önmagadnak feltételezel, amiről meg vagy győződve, mi az, amit érzékelsz, na ez az, ami változhat, minél tudatosabbá válsz. Eleinte a testtudatosság az, ami elsősorban jelen van, amikor azt mondom, hogy hozd magadra a figyelmedet, akkor a testedre hozod a figyelmedet, sokan így vagyunk vele. Aztán, amikor azt mondom, hogy figyeld meg, hogy azok a gondolatok és érzelmek, amik benned vándorolnak, csak úgy, mint a testi érzetek, csak jönnek, mennek, és van egy megfigyelő, vagy az, aki mindezt most tapasztalod, te vagy az, aki irányítod a testedet, van a test, amit irányítasz, és te vagy az, aki irányítod. Van az érzelem, amit érzelsz, érzékelsz, és vagy te, aki érzékeled. Van a gondolat, amit gondolsz, és vagy te, aki gondolod. Minél többet újra meg újra visszahozod a figyelmedet, és megengeded először is magadnak azt, hogyha így megy legkönnyebben, akkor először csak engedd meg, hogy a testedre tudj hangolódni. Aztán engedd meg, hogy lásd, tudatába kerülj annak is, ami az elméleti, az elme szintjén zajlik. És csak engedd meg, csak fogadd el, csak várj rá tudatossá. Ne itasítsd el, ne bosszankodj rajta, ne akard kijavítani, ne háborodj fel, ne elégedetlenkedj, ne csüggedj el tőle, csak tudatosítsd magaddal, hogy ez van, és örülj annak, hogy látod, hogy ez van. Ez az egyik legjobb szokás, hogyha elkezded magadra hozni a figyelmet, ahogy éppen természetesen esik, puffan, aminek éppen most tartod magadat, ahogy most tapasztalod magadat, erre idehozni a figyelmedet. Ahogy ez egyre természetesebbé válik, azok a tényezők, amik a korlátozó elképzelésekből fakadnak, például, hogy a tested határáig tartasz te,
ezek az elképzelések fokozatosan, csodálatosan szépen le tudnak épülni. Ezt erőltetni nem igazán lehet, és nem is kell. És nem kell erőltetni azt se, hogy te most elkezd érzékelni, hogy most a testen belül vagy kívül repkedsz, mert ezek is csupán az elme elképzelései. A hatalmas, határtalan tudatosság, aki valójában vagy, nem ér véget se a tested határával, sem azon kívül vagy belül nincs behatárolva, ebben a végtelenben, ahol minden lehetséges, lehet sokféle módon, sokféle hely és irányból érzékelni azt, ami vagy, de sokkal fontosabb az, hogy a látásod egyre tisztuljon. Tehát ha most valamit ki akarsz bontakoztatni, akkor azt mondom, hogy a tisztánlátásodnak adj elsősorban utat. Szoktasd már rá magadat arra, hogy egyre többet emlékezz arra, hogy ide kell, hogy hozd a figyelmedet. Egyre többet tudj arról, hogy itt vagy. Testileg, lelkileg, figyelemmel, akárhogyan, akármilyen módon. Mert aki valójában vagy, a határtalan önmagadhoz, és így idézőlesen, akkor kerülsz a legközelebb, hogyha a fizikai külvilágról idehozod az emberi mi voltodra a figyelmedet. Ugyanis ez az, amihez az érzékszerveden iden keresztül is kapcsolod leginkább önmagadat. Akkor is már sokkal közelebb vagy a valódi önmagadhoz, mint amikor a külvilágban figyelsz a partneredre, a munkahelyeden zajló dolgokra, a gyerekeidre. Jó? A külvilágra figyelni belefér a határtalan tudatosság perspektívájába. Sőt, valójában akkor tudsz igazán a külvilágnak is a szépségére ráébredni, hogyha már nem elveszel annak a problémáiban, nem megoldani akarod azt, hanem idehozod elsősorban a figyelmedet, és tudatában vagy annak, hogy innen szemléled mindazt, ami van. Hogy itt vagy tudatában mindannak, ami körülvesz fizikailag is. Mert hogyha a figyelem ide irányul, itt van jelen, akkor egy ponton túl, miután megtanultál koncentrálni, és ez lehetnek hasznos meditációs technikák alkalmazva, bármilyen mód, vagy csak az, hogy újra meg újra emlékezteted magad, hogy nézzük csak meg, honnan szemlélem mindezt. Ki az, aki ezt átélem? Ki az, aki igazán számít az életemben ahhoz, hogy mindenki mással is foglalkozhassak? Hol van az a forrás, ahonnan mindent meg tudok osztani? Tehát minél inkább idehozod a figyelmedet, annál természetesebbé válhat ez a pillanatnyi vagy rövidebb, hosszabb ideig meglévő jelenlét, ez a fajta tudatosság, és egy ponton túl ez át tud úgy fordulni, hogy a perifériádba sokkal több minden bele tartozik, és ha nem ragadsz ki konkrétan belőle valamit, akkor is érzékeled, ami ott történik, akkor is tudatában vagy annak, egy csomó érzékszervi tapasztalásnak, közben látod, hogyha valami megjelent benned, hogy az micsoda, és tudsz még a munkádra, az elfoglaltságodra, a beszélgetésre is fókuszálni közben. És igen, lehet, hogy ezt már sokszor hallottad, és lehet, hogy azt mondod, hogy ez már a füleden folyik ki, de az is lehet, hogy azt mondod, hogy jó, annyit hallottam, de hogyan kell ezt csinálni? Egy módja van annak, hogy ennek az ízére igazán ráérez. Egy módja van annak, hogy ezt begyakorold. Egy módja van annak, hogy ezt az egyik legpozitívabb szokást kialakítsd, az az, hogy újra meg újra emlékezteted magadat. Beállíthatsz hozzá egy telefonpittyegőt, bármi egyebet, mégis a legnagyobb ereje annak van, amikor nem használsz hozzá semmilyen trükköt, hanem már csak azért, mert érzékeled ennek a fontosságát, ezt magadtól megteszed. Nem lehet eléggé hangsúlyozni annak a jelentőségét, amikor a tudatos szemléletmódot nem csak mentőövként használod, amikor már éppen egy hullámvölgy alján érzed magad. Amikor nem csak akkor használod, amikor egy problémát meg akarsz oldani, de amikor arra használod, hogy igazán élvezhessd, ami itt és most van, és ezt megoszthass másokkal. Amikor már nem abból indulsz ki, hogy mi a nem jó, amit javítani kell, hanem azt mondod, hogy mivel tudom, hogy valahol itt a legmélyebb helyen, ha ezt helynek lehet nevezni, itt van a legnagyobb érték. És
ez bármit megszínezve, az csak még szebbé válik, akkor első helyre hozom ezt. Mielőtt kérdezek, mielőtt mondok, mielőtt gépelek, írok, mielőtt felelvelem a telefont, mielőtt lefekszem aludni, mielőtt kikelek az ágyból, mielőtt nekiállok enni, mielőtt bármit teszek, mielőtt elkezdem a munkámat, és miközben mindezt teszem is, tudatába kerülek annak, hogy itt vagyok, hogy rólam szól, illetve mindarról, amit csak hagyok, hogy érvényesüljön. Igen, ez a pillanatnyi csend, amíg éppen nem akarsz semmit. Ez a pillanatnyi csend, amiben csak kicsikét megnyugszol. Ez a pillanatnyi csend, amiben megengeded, hogy az legyen, ami van. Ez mindennél értékesebb.